Jobb lesz. Gyere, bazd meg! Kopiklálni! Szia, Sanyi! Kopiksradjuk, bazd meg! Olyan neki, hogy... Ja, most Sanyi a sztár, bazd meg. Mi a faszom élmény, bazd meg? Szord le Józsit! Kihozzuk addig. Szord le Józsit! Szard le Józsit! Gyerünk már! Szard le Józsit, bazd meg! Ott a Sanyi! Akkor mi van? És akkor mi a fasz? Sanyi a hegyről, aki beveri egyből. Sanyi a hegyről, aki beveri egyből. Szia, Kassi! Mondom, mi meg menjünk. Annak kezébe ezt a szart. Ő neved, mert ő nincs beboroszválkozva. Igyad már. Fasz, itt a kamerát. Élne. Őt neved, bazd meg. Addom. Ne taknyold össze a kamerát. Fúj, megapickel. Amúgy ezt tudod mi? Mi? Ezt tudod mi? Halló! Halló! Sét a Esses már meg pika. vele, hát ne csak én így. Vagy megetetni. Megenni.